Sziasztok! Mi vagyunk a Gyerekek Karcolóról, és ma a piros-kék tanítást szeretnénk bemutatni. Ez egy nagyon egyszerű tanítás Jézus Krisztusról. Amire szükségetek lesz, 3 darab pohár, egy kis víz és egy kis ételszínezék. Tehát az első pohár vizet pirosra színezzük. A piros szín a vért jelképezi. Amikor a piros színt látjuk, a vérre gondolunk, ami bennünk van. És ez a vér emlékeztet bennünket arra, hogy emberek vagyunk. Most pedig a következő pohár vizet kékre festjük. A kék színről az ég és az óceán jut eszünkbe. Az ég és az óceán nálunk nagyobb dolgokra emlékeztetnek. Az ég rejtélyes, ezért mi azt gondoljuk, hogy Isten otthona. Tehát van két színünk, A piros, ami az embert jelképezi, És a kék, ami az Istent jelképezi. az összes ott dolgozó bölcszívű férfi együtt készítette a hajlékot, 10 szőnyegből nagy hozzáértéssel készítették. Kék, bíborpiros és karmazsin színű sodrott lenből, rajta kerubokkal. Isten a dicsőítés helyét nem 2, hanem 3 színből csináltatta. A harmadik szín a lila volt. A piros az ember színe, a kék pedig az isteni. De hogy lesz ebből lila? A piros és a kék együtt lila, Ember és Isten együtt Jézus. Ezért csináltatta Isten 3 színből a dicsőítés helyét. Jézus 100%-ban Isten. Jézus 100%-ban ember, akárcsak mi. ezért Jézus a tökéletes megváltó. Mi vagyunk a Magyarországi Gyerekek Karcagról. Köszönjük a figyelmet! Viszlát! Marcelltől félek a legjobban, az megnyer.